Hon... Látod. Ebből aztán jó videó lesz. Hát. Best video ever. Függés. Hova szállsz? Ide bazd meg. De nem kapta a gyerek. Nagyon potétó vagyok. Itt van fölöttem. Ha rámugrott, mi van tesó? Egy kapott 28-at. Én meg nokkoltam és megöltem egy embert. Már nem volt itt. Postú! Kapd már be az utolsó hitet, hát nem igaz, hogy nem tudsz megdögleni. Hova tűnt? Na. Égre. Megnézzük az új sütyit. Úristen, már meghaltam leugrásban. Na. Katja ezt arszag. Nincs mit már senki. Meg biztos vannak. Ez jó, mert én még nem látok most senkit. Ja, de most már igen. Akit megölt. Átnézzek a túloldalra. Jó. Az nekem kell. Ne! Majdnem azt hittem meghalok. Na. Na, ezt nekem kell, add ide, most, köszönöm. Ez az új Halloween-i cucctól, ez az seprő, ez olyan jó. Ja. És nálam is van egy. Hopp. Ott, itt egy gyerek házba. Tesó. Kaptad el. Hát nem tartott sokáig. Is volt egy rakéta. Amúgy elhoznám a rakétavetőt, csak most hozok hírt és akkor inkább SMG-t nem. Na jó ez a rakétavető, csak nem tudom, hogy hozzam el, mert hírt is kéne hozni. Hát yes. Kire lőttél? Vagy lőtek? Senkire. Mutasd el útot, te nekem egyszer aranypámpot adtál. Létszi most is. Na. Ez most komoly egy lila pisztoly. Te healelsz? Aha. Én voltam. Ugye itt van egy hord. Várjál. Közben befoglaltad a izét. Ja. Yes. De ez arany SMG-t ad a vending machine. Milyen fasz. Ezt is lesz, úristen, Shockwave, hát el se hiszem. De El sem. Nem hozom. Hogy nézd, nyomj egy lövést. Várjál, befagyott a game. Akkor nézd. Tudsz ilyet. Na. Hol van? Ilyet, lövés. Ja, Tudsz tudom. belőni. Régen is lehetett babszni. Te lőtek, helykás. Ja, itt van. Most az új shotit használod? Aha, de ez nagyon csulos. Nem jó? Nem. Olyan, mint a heavy, bazd meg. Hát de az az új változatú heavy, nem? A régi nem tudott messzire lőni. De. Vagy, ja igen, az új változatú. Ja, azt lőnek, menjünk. Hol lőnek? Felém. Szerintem ezek itt vannak bent. A boss tölik, vagy én nem tudom. Én Nem sem tudom mit, de itt vannak a botok. Hé, itt a bot, mit lősz engem?
Valószínűleg lőtte őket valaki. Hátba. Nagyon kaptuk. Az a boss. Létál. Az a boss. Új. Hagyjon a kérem békén. A boss az így kebel. Nem tudom, de nagyon lő basszus. Feljött a izé. Ezek tudnak mászni? Hát valószínű. Hogy ott kúszik, akit lenokkoltunk. Na, Keresem gép, de megyek a kúszóra. Megmondom, akkor van társa. Megy eséllyel. Hol a kúszó? Milyen satid volt, de ő is azt hozzá. Ó, végre most Lici, adj be az aranypumpot. de mi adja be az aranypampot? Ez nézd, ez itt. Ez egy kalóz, aki mutat, és arra van a loot. Ez most hozták be, és itt a loot, ezt ki kell ásni. Van ilyen? És nem adta be. Ja. Én is most csak így néztem, amikor megtaláltam, és beadta a pumpot, mondom, jó van. Most hogy nem adja, pedig azt hittem, hogy az ilyen csak jó lootot ad. Amúgy kinyitjuk a széfet? Nyissuk, merre van a szív? Ott arra lefelé. Arra. Valami jó shieldet adjál már, most ott hagytam a shieldet. Ne építs amúgy, mert talán alig tudok mozogni. Mi soti. Ó, itt a challenge-em, Dick. Sticky grenade. Kell jobb soti. El is vittem. Köszönöm. Tessék, akkor kell egy kis kő. Fém az nincs itt. Na, fullon vagyok csak fémből, nem? Na. Ilyen kő meg fémből, nem? Jó, keveset visz fel. Hát, hogy... Te neked volt ez a ugrás hangod? Aha. Lőnek. Erre. Itt Igen. van még egy NPC. Itt mit keresem? Ma megöltünk mindenkit. Ott egy gyerek. Te Hol? skinedben van. Szia! Nem megy a szort. És ő elmisszeltem, bazd meg. Ott Soti mögötte van lövő. építmény, de ott van egy gyerek, jelöltem. Itt úszkál. Megvan. Nice. Bár még valaki lő. Aha. Hát most na, tudják majd, hogy nyisok a bát. De még mindig vannak, mi a fos? Hol van? Csak a kucskálunk oda. Ez jó sikerült. Bocs. Nem baj. Honnan? Jó. Jövök rá, egy gyerek, hol vagy? Figyeld. Megérkeztem, te. Ne meneküljél, ha már rám lőttél, akkor gyere is. Jön úgy egy másik, mert rágad. Mit volt? Aha. Azt add már ide. De hogy volt izéje. Ez az esernyői vagy mi, azt nem menekült el vele. Segített. Gyere itt a fájtolnak.
fent is. Elcsesztem a ezérést. Hol? Ja? Tört, knock. Mögötted van, vigyázz. Ott a gyerek. Ott a társa mögött elkaptanok. Tört. Dead. Úristen, hallod, én healelek most már. Itt vagy? Amúgy tesó, nagyon nagyot megyünk. Hát vagyis te. Mert? Hát de csak belopom. Hát nem. Nem igazán. Tesó, nyomjuk, meg kell ez lenni most már így. Hát geci, tesó 18 kill-lel. Ja. Amúgy mögöttünk rebootoltak, amikor még ott fightoltunk. Ja? Hát ez gatya. És Szigetet talán láttak már- ott valakit? Nem. De szerintem nem menjünk fel sziget. Már. Szia! De jó, azt el fog menni a lift. Ne, a picsába. De ezek megyek már szét- elmennek. Ja, nincs itt zipline, de ott a izé. Ne, Raptor, légy, ne. Ja. Jött Semmi velem a nincs. riftbe. Hát nem baj, akkor hogyha valaki más feljön, akkor azt megöljük. Bár a kör miatt nem maradhatunk itt. Yes. Ó, de egy pump, hát az jöhet. Hát az nem nekem. Jöttem már, elindult-e? Hát, ja. Hát de azért valami legyen. Jó. Fel. Nekem még nem töltött be. Mi nem töltődött be? Ez a repülés tudsz. Már betöltődött, mehetünk. Megy a gyerek, menjünk. Electric szarszagot használja a gyerek. Gyere. Sniper. 64. Hülye vagyok, hogy ezt akartam, hülye vagyok. Halt. Szép. Volt egy azt hagyjam már be slurpje. Hát nyomjad tesó. Hol van a slurpje? Itt van. Na menjünk keresni a többi puyerót. Akkor repüljünk egy. Ui. Hát ezzel sokat segítettem magam, hogy lássak embereket. Miért elévünk, ha akkor az arra van? Ó, itt egy rarecsaszt. Mindenből jó cuccom van, de... Nekem is. Itt menjünk fel, és akkor itt a toronynál el tudunk így repülni. Ja, hát biztos. Nyomjad, én már másfele jöttem, meg nekem nincs olyan repülős genyóm. Már nincs. Nem, hát előző meccsben volt csak. Ja. Mi az? Skybase. Bassz. Hol? Ott, nem látom. Hol? Ott, 114 felé fönt, nézd meg, 114 felé. Ott. Meg glide. Hol a glide? Tesó, én nem látom, tesó, nem áll. Majd, hogy közelebb jönnek. Kilövöm őket rakéta. Ott van lent a gyerek. Tört! Tesó, beameltem a Nézd, ott gyereket. van lent. Ne, nem voltam betöltve. Figyeld. Hát nem kapta. Mindegy, szerintem ne ugor. Na mindegy. Lehet ők jöttek le föntről, mert az a Skybase már nem jön tovább. Repül a gyerek. Ja, mind a az kettő. egyiket lebeameltem. Az nagyon az úristen, az nem él. Valaki megint lenokkolódott. Tört. Figyelj, elélőttem egy rakétát.
Ott van a bokorban a gyerek. Ott láttam. És nincs ott. Miért ott csillant meg a gyerek? Viszont vigyázzon, bárhol lehetnek. 70. Hol van? Ja. Erre jöttek? Ott van a gyerek, egy hit konkrétan. Ott van fönt. Nem ő? Nem ő. Nem. Nem ő, de ő sniper is. Feljöttek. Tessék, Ő mi is egy se gyerek. hagytam. Na megint elrepül. És egy másik gyerek oldalba. Vigyázz föntről, hegyről, ott ahol rászállt a gyerek. Egy nokkos megöltem. Ott van még egy. Küldtem rakétát. Nem menj csak úgy szerintem rájuk, de amúgy egy. Ja, de csak egy van. Let's go! GG's. Vrei să pleci, dar numai ei. Numai ei. Chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi, ei. Vrei să pleci, dar numai ei. Numai ei.